Vissza a természethez címmel egészség és életmód nyílt napok zajlottak novemberben Kolozsváron. A rendezvény sorozat keretében az új medicináról tartott előadást a Szentendréről érkezett Tarjányi Nanetta. Az új medicina alapjait dr. Hammer fektette le a biológiában felfedezett 5 törvény alapján. Eszerint a betegségeket egy olyan lelki trauma váltja ki, amelyet az ember képtelen feldolgozni. A szervezet segítségképpen elváltozásokat produkál, amelyek a lélek, az agy és a szervek szintjén figyelhetők meg. Egy rendkívül izgalmas beszélgetés következik, amelynek során alighanem sok hiedelem, tévhit is megdől. Itt a Dónát 160. Olyasmiről tartottál itt előadást, amire azt hiszem, hogy nagyon kiéhezett a mai ember. A mai ember, aki az alleopata medicina bűvkörében él, aki rengeteg betegségtől szenved, és mind újabbaktól és újabbaktól, aki ki van téve mindenféle járványnak, kórokozónak, főleg ilyen tájt télen, de nem csak, aki rengeteg gyógyszert szed, és aki halálfélelemmel küzd nap mint nap, hiszen erről szól a média, és mindenki ezzel eteti tulajdonképpen. Az új medicina pedig sok olyasmit megmagyaráz, ami sokkal egyszerűbbé teszi az ember életét, sokkal élhetőbbé, örömtelibbé, hiszen amikor megszabadulunk mindentől, amit az előbb felsoroltam, akkor persze, hogy az ember fellélegzik, hogy hűha, hát akkor eddig meg mi volt? Na hát mi volt eddig, és mi van most, amit az új medicina elmond rólunk tulajdonképpen, és amilyen jövőképet állít elénk. Hatalmas a különbség a kettő között, mármint a klasszikus orvoslás és az új medicina ígéretei között. Az új medicina egy tudomány, és nem pedig egy gyógymód. A gyógymódokat és a diagnózisokat köti össze. Rengeteg hiedelmet tud eloszlatni, hiszen magyarázatot ad olyan folyamatokra, amiket eddig nem ismert a régi orvostudomány. A régi orvostudomány pillanatképeket vizsgál, bemegy a páciens, és 5 perce van arra az orvosnak, hogy megállapítson valamit, és utána 10-20 évig azzal kezelik. És nem pedig egy folyamatot vizsgál, ezért rengeteg betegségnévvel dolgozik, rengeteg szindrómával dolgozik, amit az új medicina szétbont, és bizonyos tüneteket vizsgál, bizonyos tünetek mögötti logikát, hogy miért reagál a szervezetünk úgy, és miben próbál nekünk segíteni. Az új medicina eloszlatja azt a hiedelmet, hogy a betegség rossz, vagy azt, hogy a betegségből tanulni kell, és megmagyarázza azt, hogy ez a folyamat konkrétan miért hasznos a szervezetünkben. Az ősi reakciónk, az automatikus agyunk miért egy ilyen elváltozással próbál nekünk a konfliktus helyzetünkben segítséget adni. Az új medicina atya tulajdonképpen Hammer doktor, aki 5 törvényt fektetett le. Az első törvénynek pedig 5 ismérve van, vagy kritériuma. Igen, sok tudományban vannak törvények, a matematikában, a kémiában, a fizikában, de Hammer doktor bebizonyította, hogy a biológiában is vannak törvények. És a betegségek, az elváltozások, azok egy érzelmi konfliktus hatására jönnek a szervezetünkbe. Egy olyan érzelmi konfliktus hatására, amit nem tudtunk megoldani. Nagyon drámainak éreztük, egyedül érezzük magunkat ezzel a konfliktussal, megütközésszerűnek érezzük. Tehát kritériumok kellenek ahhoz, hogy ebből tényleg egy lefutás, egy betegség legyen, mert az automatikus agy azt érzékeli, hogy emberünk nem tudja megoldani a konfliktusát, akkor megpróbálok én segíteni. Tehát például nem tud valamit megemészteni, akkor több savval besegít az emésztésben, még akkor is, ha ez egy képzelt falat. Ugye ez a klasszikus példa, Dahlke, Tepperwein és a többi lélekkonfliktus kutatók ezt már rég leírták. De a különbség a Hammer doktor által leírtak, és a többi német lélekkutató által leírtak között az, hogy Hammer doktor megkereste azt az 1 vagy 2 érzelmi színezetet, ami minden egyes betegnél ott van, abban a típusú betegségben, a konfliktusukban. Az első törvény tehát ezt mondja ki, hogy kell egy érzelmi konfliktus. A második törvény azt mondja ki, hogy a betegség nem egy pillanat felvételtől függ, hogy mit diagnosztizálunk,
hanem a folyamatot kell vizsgálni, az érzelmi traumától egészen a plusz szövet lebontásának a végéig akár, tehát a segítő funkció megszűnéséig. Picit álljunk meg itt, tehát a plusz szövet képződés, itt akár daganatokról is beszélhetünk, vagy elsősorban azokról beszélhetünk, tehát ezek mind tulajdonképpen segítő folyamatok a konfliktusaink megoldásában, és nem olyan daganatok, amelyektől feltétlenül meg kell halni, mint ahogy az orvosok mondják manapság. Sajnos, hogyha nagy konfliktust generálunk magunknak, akkor a krízis tünetek összegabajodhatnak, és halállal is végződhet több betegség lefutás egyszerre, vagy akár egy is, ha nagyon erős. Tehát az új medicina nem azt mondja, hogy mindenki gyógyítható, hanem azt mondja, hogy ha tisztában vagyunk a folyamatokkal, akkor megelőzhetjük azt, hogy súlyos elváltozást generáljunk magunknak. Aki ismeri az új medicinát, azzal is történik csip-csup betegség, hiszen mindenkinek van lelke, és mindenki szokott drámázni, de egy új medicinás nem fog évekig benne maradni a konfliktusában, mert megtanulja azt, hogy felismerje, hogy ő konfliktusban van, illetve megtanulja technikákat arra, hogy hogy lehet ezt megoldani. A harmadik törvény az, hogy a három csíralemezből származnak a szöveteink, és ezek a szövetek bizonyos konfliktusokra gerjednek, bizonyos módon reagálnak, és bizonyos módon állítódik helyre ez a változás, amit a szervezet a segítésünkre talált ki. És megvan határozva, hogy melyik szövetben dolgoznak a gombák, melyikben a baktériumok és melyikben a vírusok. Tehát nem találomra dolgoznak, nem véletlenül, nem azért, mert az immunrendszerünk legyengült, és nem azért, mert épp a buszon utaztunk és beszívtuk a levegőből, vagy valaki ránk trüsszentett, hanem azért, mert a plusz szöveteket el kell bontani, illetve a sorvadásokat helyre kell állítani. És ugye a plusz szövetnek az a logikája, hogy több szövet, jobb funkció, rásegítésként történnek ezek. Akkor az új medicina hogy magyarázza meg például az úgynevezett járványokat, mikor tömegesen megbetegszenek az emberek? Tömeges konfliktusokat élnek el, tehát nálunk a televízióban ugye azt szoktuk hallani, hogy már a határon jár az influenza, és az influenza konfliktusa pont az, hogy nem fog tudni munkába menni, legyengülnek a kezek, lábak a megoldási szakaszban, elhatárolódok a buszon a többiektől, akik rám prüszkölik a bacillusokat, vírusokat, és ez az elhatárolódási konfliktus okoz a megoldási szakaszban például lázat. Tehát egyes tüneteket vizsgál az új medicina, ugye van olyan, amikor úgy vagyok influenzás, hogy több tünetem van, valamikor kevesebb, attól függően, milyen típusú konfliktusokat éltem át. Az oltások azért tudnak működni, mert aki beoltatja magát, az nem konfliktálódik, hiszen azt gondolja, hogy ő idén védett az influenza ellen, és ezért nem éli át ezt a drámát, meg menekül ettől. Viszont mindig vannak kivételek, valaki mégis azért fél tőle, mert hisz az automatikus agya már megszokta, hogy jön a hideg, akkor biztos probléma lesz, és reagál. Így lehet az, hogy oltás ellenére is lefut a betegség. Az egészségügyi hatóságok természetesen az időseket ajánlják először beoltatni, és a gyerekeket, meg a várandós nőket. De például most már szakemberként erre mit mondasz? Az új medicinás konzulensek, ha nem orvosok, hanem mondjuk terapeuták, akkor nem javasolhatnak, legalábbis Magyarországon nem javasolhatnak gyógyszerelhagyást. Erre külön gyógyszerészünk van, akihez irányítjuk az embereket. Nem javasolhatják azt, hogy ne oltassák be, vagy oltassák be magukat. Minden embernek a saját felelőssége, a saját egészsége. És ugye az első lépés, hogy 100%-ban felelősséget vállaljunk saját magunkért, hiszen akkor van hatalmunk a saját egészségünk és magunk fölött. Úgyhogy mi ilyet nem ajánlhatunk, elmeséljük azt a betegnek, hogy milyen folyamatok zajlanak le benne, és mik a mérgezések, és utána ő eldönti, hogy kíván-e ilyen oltásokkal élni vagy sem. A negyedik törvény az igazából a szimbiontáinkról szól, melyek nem kórokozók, hanem a mi egészségünket szolgálják azzal, hogy ezeket a folyamatokat elvégzik, tehát az újraépítést és a visszabontást végzik a szervezetben. Tehát a mikroorganizmusok tulajdonképpen nagyon jó barátaink, akik segítenek helyreállni
a konfliktusaink megoldása után visszatérni a normális, egészséges állapothoz. Igen, a tumorokat elbontják, a szövetsorvadásokat visszaépítik, és pontosan tudják a feladatukat, meg van határozva a számuk, a helyük, és hogy meddig dolgozzanak, és mit hajtsanak végre, és nem pedig véletlenszerűen támadnak meg minket. Konkrétumokról beszélve, ha valakinek van egy agydaganata például, vagy akármilyen más daganata, valamilyen konfliktus miatt jött létre, mert nem tudta feldolgozni azt a konfliktust, nem értette meg, viszont miután már megértette, az az agydaganat lebomlik, és ő tulajdonképpen megint egészségessé válik. Ez egy nagyon egyszerű képlet lenne mondjuk, de a lényeg az, hogy akkor, aki elmegy orvoshoz, és diagnosztizálják valamilyen daganattal, és ajánlják neki a sugárterápiát, meg a kemoterápiát, és az agyon rombolja a szervezetet tulajdonképpen, akkor van olyan, amikor valaki abban hisz, és attól gyógyul meg, hogy megnyugszik, hogy őt most meggyógyították, és így száll el a konfliktusa. Tehát mi ezt sem tudjuk javasolni, hogy felvegye a kemoterápiát, vagy sem. Én már 6 évesen tudtam, hogy én inkább halljak meg, de nem fogok hányni. Nekem volt egy ilyen filozófiám. Viszont beugratós kérdést tettél föl, mert új medicinások számára az agydaganat beugratós kérdés, ugyanis agydaganat nincsen. Agyi ödémák vannak, amiket gyönyörűen le lehet fotózni, és agydaganatnak kikiáltani, de a leletekben is ott van, hogy ödémás széllel van ott ez a daganat, tehát az orvosok is látják, hogy itt igazából vízről beszélünk, és minden egyes elváltozást lehet az agyban látni, tehát az agyban agyi ödéma keletkezik a megoldás utáni szakaszban. Ez egy vizes helyreállító közeg, ahol az agyi információkat vívő szinapszisok visszaállnak a helyükre, és minden elváltozáshoz tartozik egy ilyen ödéma, és ezek mindig ugyanott vannak, tehát tudományosan bizonyítottan ott vannak, tehát nincsen agydaganat, az agydaganat az víz, amit a megoldás után már nem tapasztalunk, ott csak sebb helyeket láthatunk az agyban. Olvastam, hogy van egy olasz professzor, Moncini, ha jól emlékszem, aki úgy tartja, hogy a daganatok tulajdonképpen gombatelepek, tehát kandida telepek, és szódabikarbónával kezeli a betegeit, és remekül, kívül-belül koncentrált szódabikarbón a kúra. Az orvosok nagyon sok mindent hívnak ráknak, mert a rák szóhoz már olyan képzetek kapcsolódnak, amik fokozzák a súlyosságát a diagnózisnak, és ugye az orvosok úgy gondolkoznak, hogy minél rosszabbat mond a betegnek, annál jobbat tesz vele, hisz felkészíti a legrosszabbra. A klasszikus rák az általában mirigy daganat, és a mirigyet gombák bontják. Tehát ez a professzor azt látta, hogy a tűzoltók éppen oltják a tüzet, és a tűzoltókat elkezdi kiirtani, ami számunkra nem olyan jó, tehát számunkra az a jó, hogyha azt a tumor teljesen elbontják a gombák, főleg akkor, hogyha később majd ott maradva mások fogják diagnosztizálni és riogatni vele újra az embert. Tehát nekünk, új medicinásoknak az a jó, ha ilyenkor nem szedünk be gombaölőszereket, hanem megvárjuk, míg teljesen elbontják a gombák a mirigyes tumort, de ha nagyon nagyok a tünetek, akkor jobb, ha ott marad, és jobb, ha nem végzik el ezt a bontást, és nincsenek olyan tünetei az embernek, ami kellemetlenségeket okoz. Azt mondtad, hogy az orvosok előszeretettel használják ezt a szót, hogy rák. Ha ezt a szót kiiktatnánk, valamilyen módon lehetne törölni, akkor ez maga már mit jelentene? Ha azt mondanánk, hogy sejtszaporulata van, kedves hölgyem, akkor már... Ilyen mosolyogba? Igen, akkor már is nem élne át az ember olyan iatrogén konfliktust, tehát orvos által okozott konfliktust, ami egy másik betegséget elkezd lefuttatni. Például a halálfélelemre a tüdő szövet reagál, hisz több levegő gyorsabb életben maradást biztosít, így a tüdő reagál a halálfélelemre, és így nem alakulnak ki tüdőtumor, amire azt mondják, hogy az viszi el a legtöbb beteget. Az 5. törvénynél. Az 5. törvényt nem dr. Hammer fedezte föl, hanem egy kollégája, dr. Szabá, és az 5. törvény arról szól, hogy minden betegségnek értelme
logikája van. A szervezet azért indít egy korrekciót, egy sejtszaporulatot, egy szövetbontást, vagy egy funkciócsökkentést, funkciókimaradást, például bénulást, mert azt tartja logikus segítségnek a konfliktusunk megoldásához. Tehát ha például megijedek, hogy erre menjek, vagy arra menjek, akkor egy hullareflexet indít be, lebénulok, és addig ott állok, míg a helyes irányt meg nem találom, nehogy rossz irányba menjek. Tehát az agy így segít minket, és az ötödik törvény, a quintessencia arról szól, hogy minden elváltozásnak logikája, értelme van. Ha már doktor törvényei nem vonatkoznak például a beleszületett betegségekre, a mérgezésekre, a különböző balesetek folytán történt elváltozásokra. És a sugárzásokra. A kanadai kutatónk Gilbert Renaud, ő már tesztelte azt, hogy a beleszületett betegségek azok az anyakonfliktusából származnak, hiszen a kisbaba úgy gondolkozik, hogy életben tartja az őt életben tartót, hiszen akkor él túl, hogyha az anya is túlél, ezért a konfliktus tömeget le tudja tölteni az anyáról, és így ketten viselik a probléma súlyát. Hammer doktor tehát ezzel még nem foglalkozott, amikor az új medicina alapjait lerakta. Azt mondtad, hogy ez egy elmélet. Ez nem egy elmélet, ez egy tudomány és egy gyakorlat. Több tízezer eseten visszaigazolva, minden egyes esetre igaznak vélték, és ezt a Kassai Egyetemen akkreditálták is, illetve elfogadták, és egyedül Magyarországon Barnai Roberto akkreditáltatta a biológikát, és Magyarországon ezért egy elég nagy gócpontot alakított ki, tehát még a német nyelvterületre is ő viszi vissza ezt az információt. Bécsben tart például tréninget. Úgyhogy ez egy tudomány, egy gyakorlat, és ha valaki ezt elsajátítja, megtanulja az alapokat, akkor saját maga egészségén tudja igazolni, hogy tényleg ezután ez következik. Tényleg megvolt az érzelmi konfliktusom, és mire tudok számítani. Nagyon sok gyakorlati segítséget ad, nem csak a betegségekkel kapcsolatban, hanem az életvitelünkkel kapcsolatban is. Tudjuk a hormonszintünket szabályozni, észre tudjuk venni, ha kibillenünk női hormonszintről férfira, vagy férfiről nőire. Ennek is biológiai oka van, hisz egy élethelyzetben is segít a biológiánk, azonnali segítségként ki tud billenteni a hormonszintből. Vagyis egy nő férfiasan odacsap, amikor a helyzet úgy kívánja. Ez jelenti azt, hogy férfias hormonszinten van éppen, vagy egy férfi, amikor elgyengül, akkor nőiessé válik. Igen, ez lehet életmentő is akár adott pillanatban, amikor egy nő dilemmázik, és hirtelen átkapcsol a férfi hormonszintre, hogy tudjon döntést hozni, hisz ez a férfiak dolga, a nő dolga pedig, hogy körülnézzen, hogy kinek mi a jó. De hogyha ebben évekig benne maradunk évtizedekig, akkor az életvitelünket megnehezíti. Hiszen férfiakból papucsfér lesz, nőkből pedig karakán és nadrágot hordó asszony, és ez nem a természetes üzemmódunk. Mi a helyzet például az elme zavarral, az megváltozott viselkedés mintákkal? Az új medicina 26 elmezavart és viselkedészavart különböztet meg. Tehát nem 30 ezeret, vagy nem is tudom mennyit, amennyit az orvostudomány, hogy most a póktól félek, vagy a kígyótól, hanem a reakciót vizsgálja. Hogyha az embernek két konfliktusa van egyszerre, akkor egy harmadik biológiai választ fog a természet adni, mert a biológiánk is tudja, hogy túl sok betegséget lefuttatni egyszerre nem egészségkímélő, tehát a krízisben összegabajodhatnak, és lehetnek nagy krízisek, amik veszélyen járnak. Ezért egy harmadik megoldást talál, amit elmezavarnak nevezünk, és az új medicina segít az életvitelünkben abban is, hogyha tudjuk, hogy az agresszivitás is egy elmezavar, akkor tudjuk, hogy hol keressük az okát, és hogyan szüntessük meg, illetve, hogyha olyan elmezavart látunk, ami sokkoló, ha nem ismerjük, akkor mi is átélhetünk konfliktusokat. Tehát aki az új medicinát ismeri, és lát egy ilyen rokont, aki elmezavarba kezd el szenvedni, akkor nem él át ő maga sokkot, sőt, segíteni tud neki, mert tudja, hogy melyik az a két konfliktus színezet, amiben meg kell nyugtatni ezt az embert. A depresszió és a mánia az a konstellációknak a mérleg elve alapján jön létre, tehát attól függ, hogy melyik konfliktus az erősebb, illetve jobbkezes, balkezes, milyen hormon állapot az ember, tehát a biológia matematikailag kiszámított, hogy ilyenkor kinek mi a jó, és ki hogy védi saját maga egészségét és a fajtársa egészségét.
És hogyha ezt tudjuk, akkor tudjuk, hogy melyik az a két konfliktus, amit meg kell oldanunk, és akkor lejövünk az elmezavarról, illetve kijövünk a viselkedés zavarból. Konkrétan a depressziót egy perces gyakorlattal meg lehet szüntetni, mert ha tudjuk, hogy ez egy dilemmázás és egy bosszankodás konfliktusból keveredik ki, akkor meglepő módon ebből a két konfliktusból kell kikecmeregnünk ahhoz, hogy a depresszió, mint biológiai kézifék, már ne legyen értelmes az életünkben, már ne kelljen visszafogni magunkat, hanem élhessünk szabadon és vidámabban. A gyerekeinkkel hogy viselkedjünk helyesen? Nem a felnőtt gyerekeinkre gondolok feltétlenül, hanem a kicsikre. Az új nemzedékek arról nevezetesek, hogy spirituálisan sokkal fejlettebbek, mint mi, meg az elődeink, hogy más bánásmódot igényelnek a szülők részéről is. Hogyan kell velük jól bánni? Tehát úgy, hogy ne sérüljenek, hogy ne programozzuk őket össze-vissza. De valaki azt mondta, hogy meg kell kérdezni, hogy éhes vagy-e, kislányom, és ennyi. Tehát, hogy tanuljunk tőlük, mert ők többet tudnak még, mint mi, mert minden tudok, minden látok. De a szülők nagyon jól tudják befolyásolni ennek ellenére is a gyerekeket, a mostani gyerekeket is, és rengeteg hiedelmet tud az új medicina eloszlatni. Például, ne egyél cukorkent, kislányom, mert attól elvásik a fogad. A Fogzománc külön programnak az értelme az, hogy nem szabad beleharapni abba az ellenségbe, akibe szeretnék beleharapni, ezért már mikor lehúzom a bőrt a fogamról, már akkor érzékeny, hogy húzzam vissza, és ne támadjam meg az ellenségemet. Hogyha a szülő beállítja cukorkát ellenségnek, akkor minden cukorka evéskor ezt a konfliktust éli át a gyerek, és ezzel szúvasítja a fogát. Tehát nem a cukor kezdi ki a testünk legkeményebb szövetét, a fogzománcot, hanem az agyunk kezdi el bontani, mert úgy érzékel, hogy ellenségbe harap a gyerek. Vagy ne ijeszgessük a gyereket azzal, hogy sapkasál, mert megfázol, hanem a sapkasálat azért kelljen felhúzni, mert fel kell húzni, de nem azért, mert a megfázás ellen véd. Vagy pedig a legnagyobb támadás a gyerekünk ellen az, hogy ígérgetünk neki, és amikor megkapja, amikor megoldódik a konfliktus, hogy vár egy falatra, a cukorkára, vagy amit megígérünk neki, megkapja, és tűzös mandulagyulladást szenved el, mert az a mandulának a logikája, hogy amíg nem kapom meg a falatot, több nyálat termelek, hogy amikor majd megkapom, gyorsan a magamévá tudjam tenni. A több nyálat több szövet állítja elő, tehát mandula megnagyobbodást tapasztalhatnánk, ha éppen érzékelnénk. Ezt még nem nevezik manduláráknak az orvostudományban, pedig ez egy szövetszaporulat, ráadásul mirigyes. És hogyha ezt a falatot megkapja a gyerek, akkor elkezdi visszabontani a többletszövetet, és ez a mandulagyulladás. A mandulagyulladás kikerülhető lenne a gyerekeknél, ha nem ígérgetnénk nekik, hanem máshogy nevelnénk őket. Annyi érdekes és hasznos dolgot elmondtál. Szerinted akkor hogy lehet összeegyeztetni a klasszikus orvoslást, az új medicinát, a természetgyógyászatot, úgy, hogy az az ember hasznára legyen? Számomra ez is nagyon pozitív filozófiája volt az új medicinának, hogy a gyógyító ágakat össze tudná fogni. Tehát az orvosnak megvan a feladata, a diagnosztizálás, a baleseti sebészet, a fogorvoslás, és számos olyan eset, ahol a régi orvostudomány eredményeit tudjuk hasznosítani. Az új orvostudomány, az új medicina, az pontosan be tudja határolni, hogy milyen érzelmi színezetet keresünk, és melyik az a történet az életünkben, amikor azt az érzelmi drámát átéltük. És a természetgyógyász, lelki segítő, terapeuta, pszichológus és egyéb gyógyító módszerek, azok pedig arra jók, hogyha a tudatosítással nem tudjuk megoldani ezt a konfliktusunkat, bár azt kell mondjam, 70%-ban a tapasztalataim szerint már akkor megoldódik, amikor rájön az ember, hogy ja, hogy ettől van a problémám. Ha mégsem tud ebből kikecmeregni, akkor a gyógyítók segítségét tudja igénybe venni, és ezzel szüntetni meg az érzelmi drámáját. Tarjányi Nanetta új medicinás konzulenssel beszélgettünk.